Good morning, everyone. Really excited to be here on this Saturday with our friends from Budapest. Nagyon jó reggelt kívánok, hogy Egyesült Államokban reggel van. Nagyon örülök, hogy találkozhatunk veletek, akik itt vagytok Budapestről, a Magyarország többi részéről. We are super excited, Dale and I, about the team you all are building there with Boris. You guys are killing it in Budapest, and we couldn't be more proud of you. Nagyon-nagyon büszkék vagyunk rátok, budapestiek, illetve akik itt vagytok az országban Borisszal, akik a csapatot építettek, büszkék vagyunk rátok erre a csapatra. Egyszerűen fenomenálisak vagytok, szinte megölitek ezt az egészet, nagyon-nagyon jól csináljátok. We visited your beautiful country back in 2009 when we first met Mr. Boris. 2009-ben voltunk először Magyarországon, Budapesten, ahol találkoztunk. And we so look forward to visiting there again and meeting you all in person, hopefully very soon. És alig várjuk, hogy ismételten találkozhassunk veletek, vagy eljöhessünk Magyarországra, Budapesten találkozhassunk, és hogy bízunk benne, hogy ez hamarosan a közeljövőben be fog következni. So without further ado, we will get started with this special Budapest Super Saturday APLGO Quick Start. Úgyhogy mielőtt továbbra volnám az időtöket, el is kezdjük ezt a budapesti, magyarországi szuper szombati Quick Start tréninget. So here is Dale. I'll talk to you all soon. Úgyhogy itt van Dale, hamarosan találkozunk veletek is. Jó munkát! Good morning, good morning. Jó reggelt, jó reggelt! I got my Boris glasses today. Fölveszem ma a Borisos szemüvegemet ma. I'm excited to be here with you guys. I've been looking at this organization and the growth that you guys are having, and y'all are doing phenomenal. Nagyon-nagyon örülök, hogy itt lehetek veletek, nézem a Boriszt, illetve nézem a Borisnak a szervezetét, nézlek benneteket, hogy hogyan növekszik a vállalkozásotok, és egyszerűen fantasztikusok vagytok. Nagyon-nagyon büszkeséggel tölt engem ez a dolog. So, before we get started, there's just something I need to say. Úgyhogy mielőtt elkezdenénk, szeretnék azért valamit nektek elmondani, vagy szeretnék mondani nektek valamit. As Dawn, my wife, mentioned earlier, we were in Budapest about 12 years ago, the first time. Ahogy a feleségem Dawn mondta, 12 évvel ezelőtt voltunk először Budapesten. We fell in love with the people, the entrepreneurial spirit, and of course the city itself. Gyakorlatilag szerelembe estünk azokkal az emberekkel, akikkel találkoztunk, szerelembe estünk azokkal az üzleti gondolkodással, illetve egyszerűen ténylegesen megszerettük, szerelmesek lettünk a városba, Budapestbe. And Boris, you have to say this exactly as I say it. És pontosan szó szerint kell lefordítanom most, amit ő mond. We have some awesome leaders on this Budapest team. Nagyszerű vezetőink vannak ebben a budapesti csapatban. Over the last 40 years, I've traveled all over the world. Az elmúlt 40 évben gyakorlatilag beutaztam a világot. I have a lot of great training club members, Leadership Development Academy members in the United States and everywhere, all over the world. Nagyon-nagyon sok olyan tagja van az általam működtetett MLM Training Klubnak, ami angol nyelvű, illetve a Network Marketing Akadémia nevezetű szervezetnek, amit ő képvisel. A világ összes részéről, az összes pontjáról nagyon sokan tagjai ennek a két platformnak. If you ask me who's my number one student that understands how we build businesses outside of the US, ha megkérdezitek azt, hogy ki az, aki az Egyesült Államokon kívül tudja azt, hogy hogyan kell építeni ezt az üzletet, és csak egyetlen egy embert tudnék megnevezni. It's you, Boris. Ez te vagy, Boris. Thank you, Dale. So I just hope people appreciate the time, energy, effort that you've put into the long-term development of this APLGO team in Hungary. Úgyhogy én szeretném innen is megköszönni neked azt az erőfeszítést, azt a munkát, amit elvégzel annak érdekében, hogy az APLGO csapat itt Magyarországon hosszú távon egy hatalmas nagy sikert
érjen el, hatalmas nagy sikerre vihessük ezt a vállalkozást Európában, Magyarországon. Thank you, So Dale. you're definitely a superstar, my friend. Barátom, te egy fantasztikus szupersztár vagy. Thank you, Dale. Okay, today we're going to give you everything that you need to create whatever income you desire with APLGO. And the reason I can say that with confidence is the timing of this opportunity. We're in the right place at the right time. Tehát gyakorlatilag a mai nap során el fogok nektek mindent mondani, mindent át fogok nektek adni, annak érdekében, hogy az általatok a vágyat, jövedelmet azt megteremtsétek, bármekkora jövedelemről is van szó, aminek egyetlen egy oka van, az az időzítés, ennek a cégnek az időzítése jelen pillanatban. És erről nagyon magabiztosan tudok nektek nyilatkozni és beszélni, mert tudom. And the real question is, will you take the time to learn it, to internalize it, to make it not something that Dale Calvert said, but something that's part of how you operate your business every day? És igazából itt nem az a kérdés, hogy ez vajon megvalósulhat-e, hanem az, hogy ti hajlandóak vagytok-e rászánni azt az időt, hogy az elhangzó információt, illetve azokat a dolgokat, amelyeket elmondok nektek, azokat internalizáljátok, saját magatokévá tegyétek, elsajátítsátok, és nem azért, hogy itt vagytok csak, nem azért vagytok csak itt, mert a Dale Calvert azt mondta, hogy ez az egyik legjobb üzleti lehetőség, hanem mert ténylegesen az a tiétek lesz legbelül. I want to talk about how we learn as human beings. Először is arról szeretnék veletek beszélni, hogy mi, mint emberek, mint lények, mi hogyan tanulunk. There's two ways we learn. Number one is through repetition. We hear something over and over and over. Az első módja, hogy megtanulunk különböző dolgokat, az ismétlés. Majd ismétlés során mi folyamatosan hallunk dolgokat, és ezeket halljuk, és utána is meg így jegyezzük őket. And then the second way is through emotion. When we see something and it hits us emotionally, you know, a big life event or whatever, like maybe if I ask you what you were doing last year on January 25th, most of you wouldn't know, but I can tell you what I was doing because it was my birthday. So that we learn through repetition and we learn through emotion. A második módja, hogyan tudunk tanulni, az pedig az érzelmek által történő tanulás, amikor valami érzelmileg megérint bennünket. Ezek lehetnek személyes, családon belül események, de lehetnek olyan események, amelyek kívülről vannak ránk hatásra, és ezek hatást gyakorolnak. A klasszikus példa, amit el szoktam ilyenkor mondani, hogy ha megkérdezném tőletek, hogy mit csináltatok tavaly január 25-én, akkor valószínűleg a többségetek nem emlékezne rá, hogy konkrétan mit csináltatok. Én viszont pontosan emlékszem, mert január 25-én van az én születésnapom, tehát ez egy érzelmi dolog volt, amit én ehhez a naphoz tudok kötni. Tehát kétféle módon tudunk tanulni. Az egyik az ismétlés általi tanulási mód, a másik pedig az érzelmek által történő tanulási mód. Okay? Very, very little of what we're going to cover today is going to hit you emotionally, probably nothing. But we're going to have it on recording so you can go back through and through repetition, make it part of how you operate your business on your path to success. Én azt gondolom, hogy a mai nap során nagyon kevés olyan dolog lesz, ami érzelmileg meg fog benneteket érinteni, viszont mivel felvétel készül erről a mai találkozóról, ha ezt elég sokszor meg fogjátok hallgatni, és elég sokszor meg fogjátok ismételni, rá fogtok jönni, hogy ez a dolog ez működik számotokra, tehát az ismétlés általi tanulásnak leszünk most a tanuljai. Boris, do you guys have like 4-speed automobile cars in Hungary? You do? Okay. Yeah. So learning this business, in my mind, is a whole lot like that. When you're learning how to drive a 4-speed, in the beginning, you're totally incompetent. Számomra ez az üzlet, ez olyan, mint amikor ugye autóvezetést tanultok, addig megkérdezte tőlünk, hogy ugye nálunk ugye a többség az autóknak ugye ez a kézi váltós, tehát nem automata váltós. Tehát az én fejemben azt mondja a Dale, hogy ez az egész üzlet úgy alakul ki, vagy ezt úgy lehet tekinteni, mint amikor először vezetni tanulsz, tehát amikor beülsz az autóba, akkor teljesen inkompetens vagy az autóvezetést illetően. But if you continue to practice over time, it doesn't take too long, and you're driving down the highway, eating a sandwich, rolling down the window, and listening to my podcast all at the same time.
de hogyha megfelelő módon gyakorolsz és elsajátítod azokat a készségeket, amelyek szükségesek az autóvezetéshez, akkor gyakorlatilag mehetsz az autópályán, bármikor sebességet tudsz váltani, eszed a szendvicsedet, letekered az ablakot, és egyébként menet közben hallgatod a Dale Calvert MLM Success podcastjait, amiből megtanulod az üzletet. Tehát egyszerre több dolgot is tudsz csinálni, amikor már minden automatikusan működik. This is a simple business. You can do it, but it just takes a little bit of the right direction and practice. And then you just do the same thing over and over and over and over. There's no secret foo-foo dust. Ez egy egyszerű üzlet. Szeretném, hogy ezt megértenétek. Meg kell tanulni néhány dolgot, és ezeket a dolgokat, ezeket csinálni kell. Ismételten, végig kell csinálni ezeket a dolgokat. Ez nem egy bonyolult dolog, egyszerűen csak csinálni kell. És ezt meg tudjátok tanulni. Okay. So here is my story, just so you guys understand where I'm coming from. Szeretném, hogyha a következőkben áttekintenénk azt, hogy mi is az én történetem, ki is vagyok én valójában. When I got started in network marketing, I was living in this little tiny 600 square foot house and driving this beat up Chevy Chevette automobile. Amikor én az üzletet elkezdtem, akkor látjátok, ez egy nagyon-nagyon picike házikó volt, ez körülbelül ilyen 50 négyzetméter nagyságú ház lehetett, és egy ilyen rozsdás Chevroletet vezettem, ahogy látjátok ezt ezen a képen. I was a 20-year-old kid. My sponsor quit 2 weeks after I joined. I didn't even have an upline, but I had audio cassettes that I could listen to over and over. Képzeljétek el, amikor én becsatlakoztam az üzletbe, a network marketing iparágba, én akkor összesen 20 éves voltam, és az én szponzorom a csatlakozásomat követően 2 héttel kilépett, és gyakorlatilag nem volt szponzorom, viszont voltak kazetták, amiket én hallgattam egy Walkmanen keresztül folyamatosan. And I wanted to quit every day. Every day I just wanted, I can't do this, I'm not going to be able to do this. But over time, it took a while, but I found a mentor and I just got plugged in and I decided I was going to learn everything I could learn and work on getting the positive mindset and the proper skill sets to go into the market with. Ugyanúgy, mint nagyon sokan biztos voltatok, én is minden nap ki akartam lépni, hiszen nem volt senkitől tanulnom, aztán megtaláltam egy megfelelő mentort, és eldöntöttem, hogy én minden olyan tudást, hozzáállást, illetve képességet el fogok sajátítani, amivel az ember rendelkezik, aki sikeresebb volt nálam, és azt mondtam, hogy én addig fogom ezt csinálni, amíg én sikeres nem leszek ebben a vállalkozásban. Okay? After 5 years, I was able to leave my full-time job, and my 9th year, I made $92,000. 5 év múlva, miközben én másodállásban dolgoztam, 5 év múlva ott tudtam hagyni az IBM nevezetű céget, a Dale az IBM-nél dolgozott, és a 9. évben az éves jövedelmem, miután ott hagytam a főállásomat, $92,000 volt. Tehát a 9. évben $92,000 jövedelmem. My 10th year went to $252,000. A 10. évben $252,000 volt a jövedelmem. My 11th year was 1.1 million. A 11. évben $1,1 millió. My 12th year was 3.3 million. A 12. évben $3,3 millió volt az éves jövedelem. My 14th year was 3.8 million. A 14. évben $3,8 millió. And I retired from building teams when I was 39 years old. És akkor 39 évesen azt mondtam, hogy nyugdíjba vonulok, és nem építek soha többet csapatot. And this is the most important part about this business is once I got to 92,000 and then 252 and then 1.1 million was because I had a whole group of well-trained people right behind me coming down the exact same road.
Ennek az egész üzletnek az a lényege, hogy ezt értsétek meg az legelején, amikor ugye hallottátok, hogy 9. évben 92 ezer dollár, a 10. évben 252 ezer dollár volt a jövedelem, és utána a 11., 13., 14. év folyamatosan növekedett a jövedelem. Az azért volt, mert nem csak én voltam egyedül képes ezt megvalósítani, hanem nagyon-nagyon jól képzelt, nagyon sok tréningen részt vett vezető, második hullámú, illetve harmadik hullámú vezető követett engem az alapján a rendszer alapján, amit én képviseltem. Yeah, I'm not interested in building a business where I'm the only one making money. Engem nem érdekel egy olyan üzlet, ahol csak én keresek pénzt. This is about developing a team of people and helping people move forward together. And the only way that can happen is when it's very systemized and very unified. Engem az az üzlet érdekel, ahol én meg tudok tanítani emberek csoportját, akik egy egységes, rendszerbe foglalt üzletet képviselve egységesen tudnak haladni előre a karrierben. So a few years later, we built this 16,000 square foot home in central Kentucky. That's a couple of this guy right here is the director of marketing for It Works. He actually he was on my team. This is just myself here and a couple of my buddies. So aztán néhány eltelt évvel ebbe a hatalmas, néhány száz négyzetméterre nagyobb házba költöztünk, és látjátok, bal oldalt én vagyok. Itt középen van egy olyan barátom, aki szintén az én üzleti struktúrámban van, most az It Work nevezetű hálózati céget vezeti, tehát néhány év alatt ilyen változás következett be az életemben. My office was right here through this window. Ez az irodám az itt volt, amit az előbb megmutattam. And this picture hung on the wall. And right here is a plaque. You can't see what it says, but the plaque says, never forget. És hogyha látjátok, nem tudjátok elolvasni, de itt ez a kép, ez be van keretezve, az itt van fönt a falamon, és itt ez a kis picike táblácska, az van odaírva a táblára, hogy never forget, hogy soha ne felejtsd el, hogy honnan indultál. So if there's anything I want you to get from me today is I know you, whoever you are, can develop the right mindsets and the skill sets to build APLGO as big as you want to build it. I believe that. Úgyhogy amit én szeretnék, ha tudnátok, hogy én pontosan tudom, hogy te ki vagy, még annak ellenére, hogy soha nem találkoztunk, mert én pontosan tudom, hogy mi az az út, amit én bejártam. Én tudom azt, hogy te hol tartasz, és tudom, meg vagyok győződve arról, hogy te képes vagy kialakítani azt a gondolkodási módot, azt a hozzáállást, és azokat a képességeket, amelyeket te fejlesztve bármilyen üzleti célt el tudsz érni az APLGO-ban. Bármi legyen az a cél. I just wanted to make sure you saw the plaque. Biztos legyek benne, hogy ott az annyi megmutatja, hogy ténylegesen ott van az a tábla. All right, why APLGO? Oké, következő pontunk. Miért az APLGO? Miért ez a cég? So, honestly, about 6 months ago, I had contacted the largest website broker who sells websites in the United States. And my plan was to liquidate all my network marketing properties. And my wife and I were going to focus in other areas, other businesses. That was my plan. Hogy őszintén elmondjam, egy fél évvel ezelőtt, egy kicsit több mint fél évvel ezelőtt az volt a tervem, és már ehhez a szükséges lépéseket meg is tettem, hogy fölvettem a kapcsolatot az Egyesült Államok legnagyobb website brokerével, akinek az volt a feladata, hogy a különböző weboldalakat értékesít, és én úgy döntöttem a feleségemmel egyeztetve, hogy gyakorlatilag az összes MLM-hez, network marketinghez kapcsolódó weboldalamat én el akartam adni. Ott tartottam, hogy eladom, nem foglalkozok ezzel az iparággal többet, és más üzleti modellel fogunk foglalkozni a feleségemmel. Okay. So I love building businesses, but I really love building teams. Én szeretek üzleteket fejleszteni, de igazából leginkább a csapatokat, üzleti struktúrákat, emberekkel szeretek foglalkozni, az embereket szeretek fejleszteni. Okay. But I really didn't think that there would be another company that would enter the marketplace that I sincerely felt had the opportunity to be $1 billion company.
ott akkor nem gondoltam azt, hogy valaha találkozni fogok egy olyan céggel, aki be fog lépni az Egyesült Államok piacára, és rendelkezni fog azzal a potenciállal, hogy ez a cég egy 1 milliárdos cégé tudja kinőni magát. Nem gondoltam, hogy fogok még valaha találkozni ilyen céggel. Okay. So with APLGO, the 4 stars I call it the 4 stars, and they've all lined up. It's all right here. Az APLGO-val kapcsolatosan én ezt úgy szoktam megfogalmazni, hogy a csillagok, tehát 4 olyan csillag volt, aminek megfelelő szögben, megfelelően csillagállást kellett fölvenniük, és azt kell, hogy mondjam, hogy az APLGO esetében az a 4 csillag, vagy az a 4 terület, amit én meg szoktam vizsgálni, az tökéletes alakzatba került. Yeah, it's a 9-year-old established company, and the top money earners are already making 100,000 plus a month, and most people in Budapest and the United States have never seen it or heard of it. Ez egy 9 éves cég, ugye bizonyára tudjátok. A csúcskereső az több mint $100,000 keres, és hát ugyanúgy, mint Budapesten, Magyarországon, ugye az Egyesült Államok, az emberek többsége még nem is hallott erről a cégről. So a great company. I love the product because it's based upon science with negative ion technology, and it's simple. It's a simple. You guys know it's just a drop. It's so simple. Oké, ez egy nagyszerű cég, ami fontos a termékek, ugye a második, hogy ez egy olyan cég, amelynek tudományos háttere van, ugye ezek negatív ionokkal töltött gyakorlatilag vitamin cukorkák, amelyeket a fogyasztása nagyon egyszerűen fogod és bekapod. Okay? According to Business at Home, that website, we pay out 63% back to the company pays out 63% back to us. That's almost double what the industry average is of about 35%. Ha ismeritek a businessforhome.org oldalt, és ott megkeresitek, akkor pontosan látni fogjátok, hogy ez a cég, vagyis az APLGO 63%-ot fizet ki nekünk a tevékenységünkért, amelyet, hogyha megvizsgálunk és összehasonlítjuk a piacon lévő cégek kifizetéseivel, akkor ez majdnem a duplája. Tehát az átlag kifizetés az 35%, ehhez képest mi 63%-ot fizetnek ki nekünk. Okay. So we've got awesome comp plan, awesome product. The timing is right. But nagyszerű kompenzációs terv. Fantasztikus az időzítés. But the thing that really sold me is when I was really evaluating this, was the owner. De ami igazán megvett engem, hogyha fogalmazhatok így, az, amikor láttam a tulajdonost, és a tulajdonost mondjuk úgy, hogy értékeltem. He worked as a distributor in the field. He started when he was 17 years old and worked with 3 different companies. Ugye 17 éves korában kezdte a network marketingben belül a karrierjét, és 3 különböző céggel volt kapcsolatban, amíg ő aktívan épített. They all 3 went out of business. Mind a 3 kilépett, eltűnt a piacról. He got involved in real estate, made a whole lot of money. He made millions of dollars developing real estate. Utána, az MLM után ugye elkezdett ingatlanfejlesztéssel foglalkozni, és az ingatlanfejlesztésből hatalmas pénzeket csinált. But network marketing never got out of his blood. He just loved it. He just loved network marketing. So he found this product and he married the two. The product és igazából az történt, ami nagyon sokunkkal is történt, hogy igazából egyszer megéri bennünket a network marketing, akkor azt soha nem tudjuk a szívünkből ezt eltávolítani, úgyhogy vele is ez történt. Folyamatosan itt volt benne, dolgozott benne a multilevel marketing, a network marketing, és megtalálta ezt a terméket, azt a gyártási eljárást, a kettőt összepasszolta, és elkezdte építeni. I've been in this industry 40 years. 40 éve vagyok ebben az iparágban. And I have never one time heard an owner say what I heard him say. He said, my goal is to help more people become millionaires. Then we want to have more millionaires in APLGO than any network marketing company in history. Én soha nem találkoztam ezzel a 40 év alatt olyan tulajdonossal, aki azt mondta, hogy az én célom az APLGO-val, hogy nálam legyen a legtöbb dollármilliómos az egész network iparág
történetén belül. Tehát én ilyen soha nem találkozom, hogy valaki ezt színpadról kijelentette. Yeah, this guy, he wasn't wealthy. He started out average person, average environment, like I did, but he was able to, his passion comes from seeing other people become successful. Ez a srác, ez akit láttuk, ez a fiatalember, ez soha nem volt gazdag, hasonlóan hozzám, viszont neki is ugyanaz a motiváció, ugyanaz a hajtóereje, hogy lássa azt, hogy átlag emberek hogyan lesznek sikeresek, hogyan változnak, hogyan fejlődnek. Okay. He's from Russia, so I don't understand a word he says. Ő Oroszországból származik, és egy árva szót nem értek abból, amit ő mond. But I know he's coming from his heart. I know that he believes what he's saying. De én látom őt, amikor kommunikál, hogy amikor beszél, akkor tiszta szívből beszél, és látom azt, amikor ő kommunikál, hogy amit mond, el is hiszi. And thank goodness for translators. Úgyhogy hála Istennek, köszönjük meg, hogy léteznek tolmácsok. Okay, let me keep going here. I'm not going to get into a lot of detail today, but I just want to cover some basic foundational truths where the rubber hits the road. This is just the way it is. Igazából nem szeretnék nagyon-nagyon sok apró részletbe belemenni, viszont szeretném nektek átadni azt az információt, ami gyakorlatilag az alapját képezi minden egyes tevékenységnek az üzletünkben. Pontosan szeretném, hogy tudjátok, hogy ahhoz, hogy ti elinduljatok, hogy csikorogva kilőjenek a kerekek, ahhoz a következő dolgokra van szükség. Okay. Every day you get up and you either tell yourself, I can and I will, or I can't and I won't. Ugye minden reggel, amikor fölébredsz, és eszedbe van egy üzleted, akkor azt mondod, hogy tudom, és csinálni fogom, vagy azt mondod, hogy nem tudom, és én ezt nem fogom csinálni. Ez a két döntés van. And you got to tell yourself the right thing. You got to quit thinking that it's impossible and think, what if it is possible? Abba kell hagynod azt a fajta gondolkodásmódot, hogy ezt nem lehet megcsinálni, hogy ez lehetetlen, és ki kell cserélned azzal a gondolkodásra, hogy mi van, hogyha ez mégiscsak lehetséges. Yeah, you can't think I can't, you got to think I can. I can get it done. I can do it. Other average people, if Dale Calvert can do it, living in that little house, driving that little beat up car, if he can do it, then I can do it. Meg kell szabadulnod, ki kell törönd a gondolatét között, hogy azt én ezt nem tudom megcsinálni, erre nem vagyok képes. Hanem azt kell mondani, hogy igenis, én képes vagyok, és én ezt meg tudom csinálni. Sőt, azt is mondhatod magadnak, hogy ha Dale Calvert képes volt abból a kis házból, azzal a roncsautóval megépíteni, akkor én is képes leszek ezt megcsinálni. Yeah, I get up every morning and I get through my self-talk, I get myself focused. I'm going to win today. And every day I decide I'm going to win today. I don't look at it way down the road. It's what am I going to do today, because I can control today. And you can too. Amikor én reggel fölébredek, akkor nekem egyetlen egy gondolatom van, hogy én ma sikeres leszek. Én ma ezt meg tudom csinálni. Én a mai napra fókuszálok. Nem a holnapra, nem a holnap után, hanem a mai napra, mert a mai napot azt kontrollálni tudom 100%-ig. És nektek is ugyanezt kell csinálni, fókuszálj csak a mai napra, hogy képes vagy a mai nap elvégezni azt, amit elterveztél. Understand when you first get started, if you can imagine this pendulum in your mind. Képzeljétek el, hogy amikor reggel fölébredtek, akkor itt középen van ide van erősítve valami, és van egy úgynevezett pendulum, egy úgynevezett inga, ami innen a homlokotokból elindul. And some days you're excited and you believe that you can, and some days you're negative and don't think it's ever going to happen for you. So és képzeljétek el, hogy itt van ez az inga, az egyik nap reggel, amikor fölébredsz, akkor azt mondod, hogy képes vagyok, másik nap, amikor fölébredsz, akkor nem, de másik oldal, és azt mondod, nem tudom megcsinálni. And when you first get started, that pendulum is going to swing back and forth in your head. It just is. Amikor elkezded az üzletet, akkor ez az inga, ez így mozog egész nap, hogy akkor tudom, nem tudom, meg tudom csinálni, nem tudom megcsinálni. Képes vagyok, nem vagyok rá képes. I can. Tudom, I hope. De, igen, képes vagyok, nem. But the longer you're in this business, if you get in and plug in, de minél hosszabb ideje vagy a vállalkozásban is, minél inkább csatlakozol és végzed a tevékenységet,
as human beings, we're all made up of opinions, attitudes, and beliefs. Mi emberek mindannyian véleményekből, attitűdökből és nagyon mélyen gyökerező hitekből állunk össze. So people join APLGO because they look at the facts and they develop a good opinion about APLGO. Az emberek azért csatlakoznak az APLGO-ba, mert megnézik a tényeket, és akkor kialakul egy véleményük, egy jó véleményük a vállalatról. But if you stay around Boris and your leadership and the team, over time, that opinion will become a strong attitude about APLGO. De hogyha sokáig itt maradsz közöttünk, a Boris a vezetők környékén, akkor látni fogod azt, hogy a véleményekből egy attitűd alakul ki, egy nagyon erős attitűd. Okay? And eventually that attitude turns into a belief. And once you believe you can, there is no stopping you. És ezek az attitűdök, ez az egy nagyon erős attitűd, vagy kiállás, gyakorlatilag ez egy nagyon mélyen gyökerező hitté fog alakulni, és amikor megvan a mélyen gyökerező hited, akkor senki sem tud megállítani. You know, most people get involved, that pendulum swinging back and forth, and that's normal, but they think there's something wrong with them because they don't believe it the way I believe it. Nagyon sok ember, amikor becsatlakozik a vállalkozásba, és nincs tisztában ezzel az ingával, és az inga folyamatosan mozog az ő fejében, hogy hiszem vagy nem hiszem, tudom, hogy képes vagyok, vagy nem hiszem, hogy képes vagyok, azt gondolják, hogy ez nem normális, hogy ez egy furcsa dolog. De én pontosan tudom, hogy ez így teljesen rendben van, mert amikor kialakul az a hited, ami nekem van, akkor nincs több kérdés. Yeah, there's only 4 key beliefs: the company, the product, this team, and yourself. És igazából csak 4 hitre van szükséged, hogy kialakíts saját magadban. 4 hitat. Az első, a cégben hinned kell, a termékben hinned kell, ebben a csapatban, akihez becsatlakozol, és hinned kell önmagadban. Ez a 4 hit, amit ki kell alakítanod az idők során. Yeah, and most people that get involved in MLM never get past. They never conquer the pendulum swinging in their mind. Therefore, they never move forward. És a legtöbb ember, aki belép a network marketingbe, az MLM-be, az soha nem alakítja ki azt a hitet, soha nem érti meg, hogy ez az ing, ami mozog a hiszem és a nem hiszem kategóriájába, ez kialakítható, ez a 4 hit, és ettől sikeres lesz. A legtöbben ezt soha nem érik el, mert nincsenek tisztában ezzel a dologgal. So I just want you guys to understand it's normal, but if you get in, stay in, plug in give us 1 year of your life, it'll change everything. Szeretném, hogyha tudnátok, hogy ennek az ingának a koncepciót megértve, hogyha csatlakoztok a vállalkozásba, működtetik a vállalkozást, és kialakítjátok magatokban a hitet, adjatok egyetlen egy évet nekünk, akkor nem fogjátok elhinni, hogy milyen eredmények fognak bekövetkezni a vállalkozást, illetően az élet, és milyen változások fognak az életetekben is bekövetkezni. Egyetlen egy év miatt. So, so again, I'll just to cover the 4 beliefs again. Number 1 is in the company. Tehát még egyszer a 4 hit. Az első, hogy hinned kell a cégben. And what separates us from every other company, or most other companies, they manufacture their own product. Ami az egyik leginkább jellemző különbségtétel az, hogy ez a cég saját maga gyártja a termékeiket. They own the technology, they own the patents. Övék a technológia, övék a szabadalom. They don't have to pay a middleman to get the product before they can get it to the distributors. So for that reason, we can pay out more than any other. Nem kell semmilyen közvetítőt megfizetni azért, hogy a gyártó és a közvetítő között megkapják a terméküket. Ez az oka annak, hogy ezt a 63%-ot ki tudjuk fizetni, tehát hogy a cég a saját tulajdonunkban van, a gyártókapacitás. Okay. Yeah. So the company, the products. Tehát a cég, a termékek. This team. Ez a csapat. And yourself. See the picture right there, Boris? You see the picture? Yes. See the picture right there?
I see. És az tehát a csapat, akihez csatlakozol, és a saját magad, aki ugye a negyediket alkotod. De látod, Boris, te itt vagy lenni, de téged beegyeztelek a csapatba. So the company, the product, this team, and then yourself is the key. A lot of people see themselves as a little kitten, but you got to look in the mirror and see a lion. Tehát még egyszer, a cég, a termékek, a csapat, akihez csatlakozol, és a saját magad, aki amikor tükörben nézel, akkor egy oroszlánt látsz-e. Neked oroszlánnak kell látnod saját magad, még akkor is, hogyha egy kis pici cicának gondoltad magad eddig. A legtöbb ember kis apró cicának gondolja magát, de valójában oroszlánnak kell látnod magad. And see, a lot of what I say, people think, oh yeah, Dale, I've heard that all before. Nagyon sokan így vannak, amikor ezeket a dolgokat elmondja, jó, oké, Dél, ezeket már hallottam korábban. Knowledge, hearing it without action and internalization leads to delusion. Az, hogy te ezt hallottad, az, hogy te ezt tudod, de nem cselekszel, az gyakorlatilag ez az önállításhoz vezető egyenes út. There's three types of people in this profession. Az egész iparágon belül a következőben szeretnék beszélni, hogy 3 kategóriába lehet sorolni az embereket, akik az iparágon belül vannak. 3% of the people, they have transferable skills. They can go into the marketplace and maybe they got the gift of gab and they can convince people to join, and they have sales ability, maybe business background, credibility, and that's only 3% of the population. A lakosság 3%-ába azok a személyek tartoznak, akik úgynevezett transferábilis készségekkel, vagyis olyan készségekkel rendelkeznek, amelyeket át lehet alakítani, át lehet vinni egyik iparágból, vagy egyik területre a másik területre. Tehát adott esetben ők nagyon-nagyon jó dumások, meg tudnak mindenkit győzni, be tudnak dumálni mindenkit az üzletbe, vagy eredetileg bizonyos fajta üzleti háttérrel rendelkeznek, amit ők föl tudnak használni, de gyakorlatilag csak a lakosságnak a 3%-a. Okay. 70% of the population don't have enough belief in themselves to even pay the $25 to become a distributor. A lakosság 70%-a viszont annyira nem hisz saját magában, hogy még azon is elgondolkodik, hogy a $25, ugye a 20 eurót kifizesse, hogy gyakorlatilag becsatlakozni egy vállalkozásba, hogy egy tagja legyen egy hálózatnak. They live in a negative environment and they think everybody else can, but I can't. Egy negatív környezetben élnek, és azt gondolják, hogy hát mindenki más meg tudja ezt csinálni, de én képtelen vagyok rá. And so that's why the fact that you're here and you're here tonight with this, that sets you so far apart from most everybody else out there. És az a tény, hogy te most itt vagy. Ez a tény már eleve megkülönböztet téged a többiektől, a világban lévő, körülötted lévő világ több mint 70%-ától, hiszen te most itt vagy, te valamit akarsz. 3%ers, they don't need training, they already have all the answers. A 3%-osoknak nem kell tréning, mert ők már eleve tudják a válaszokat. 70% don't have the belief to even try. A 70%-nak viszont annyira sincsen hite, hogy akár csak kipróbálja magát. Wealth is created in this profession with the 27%ers. That's where wealth is created. A vagyonteremtés a 27%-osokat történik meg ebben az iparágon belül. And that has been my focus almost my entire career, is how do I help honest, hardworking, dedicated people plug in and move forward towards their top reasons and goals, those 27%ers. Az én célom az egész üzleti karrierem során, ez a 40 év alatt az volt, hogy hogyan tudok segíteni ebbe a 27%-ba tartozó személyeknek, akik keményen dolgoznak, akik elkötelezettek, akik becsületesek, hogy milyen módon tudok milyen módon tudom őket segíteni, hogy végig tudjanak menni ezen az úton, végig tudjanak haladni ezen az úton. So it starts with knowing what you want. Az egész út azzal indul, hogy tudd, hogy miért csinálod. Egészen addig, amíg nem tudod a miértedet, a hogyan nem számít.
in my opinion, the fact that you're here right now on this webinar tells me you're already successful. Az én véleményem szerint az, hogy te most itt vagy ezen a találkozón, ez az online találkozón, ez azt jelenti, hogy te már most ebben a pillanatban is sikeres vagy. My definition of success Az én siker definícióm is successful people live their life working towards worthy goals, reasons. Az én értelmezésem szerint még egyszer a definíciója a sikernek az, hogy azok az emberek, akik haladnak, akik végzik a tevékenységük egy olyan érdemes cél irányába, amit ők szeretnének megvalósítani. Tehát, hogy haladnak egy cél irányában. It's the working towards, because most people don't have the confidence to even try. Hogy végzik a munkát azért, hogy azt a célt elérjék, mert a legtöbb ember még meg se próbálja, ki se próbálja saját magát. So once you reach your goals, you're no longer a success. Amikor viszont elérted a célodat, onnantól kezdve te már nem vagy sikeres, szerintem. Unless you set new goals. Egészen addig, amíg egy új célt nem tűzöl ki. So it's living your life working towards worthy goals. That's what a successful person is. And that's the only type of people that hang out on Zoom calls like this. Vagyis az én értelmezésem szerint azok a személyek a sikeresek, akik végzik a munkát, végzik a tevékenységüket egy arra érdemes cél elérése érdekében. Ezek az emberek azok, akik itt vannak ma a Zoom konferencián. Early when I was before I got in network marketing, I mailed away and I got a copy of a cassette called The Strangest Secret by Earl Nightingale. Amikor én nagyon-nagyon fiatal voltam, akkor én az elsők között rendeltem meg saját magamnak Earl Nightingale-nek a Legfurcsább titok című kazettáját. And it just changed my life. Ez a videó egyébként, amit nálunk is elérhető, ez megváltoztatta az életemet teljes egészében. Or is that available in Hungarian? Yep. It Exactly. is? Yep. Awesome. I thought that we had talked about that it was available. Yep. Tehát ez elérhető. Powerful secret. Ez egy nagyon-nagyon erős, nagyon erőteljes titok, amit mindenkinek ismernie kellene. Awesome. Fantasztikus. So decide what you want. Tehát szóval döntsd el, mit akarsz. And I know Boris will have this for you. 20 reasons. 20 reasons. What do you want to accomplish with your APLGO business? Tudom, hogy a Boris ezt lefordította, és tudom azt, hogy ez számodokra is hozzáférhető, úgyhogy te feladatod az, hogy légy szíves, döntsd el azt, hogy mit akarsz, mi az a 20 ok, vagy 20 cél, amit el akarsz érni az APL üzlettel. And what are your top three? What's the three things that you get up every day? You're either thinking about these reasons or you're fearful. Fear or reasons. És ebből a 20-ból mi az a 3, amit elsőként el akarsz érni? Mert amikor reggel fölébredsz, akkor vagy arra koncentrálsz, hogy ezek az én céljaim, vagy pedig ezek az én félelmeim. Tehát vagy a célokra fókuszálsz, vagy pedig a félelmeidre fókuszálsz. The only reason I'm even have the opportunity to travel and the only reason I made it is because every day I got up and I thought about I need to get to $5,000 a month so I can get out of my job. That was number one. Number two, I wanted to know what it would feel like to drive in a brand new car. And number three was I want to one day take my family to Hawaii. I would love to go visit Hawaii. Those are the three things. Every day when I started, that's all I thought about. Az, hogy én most itt veletek beszélhetek, az ennek köszönhető, hogy megvolt ez a 3 célom, amit én el akartam érni. Az első célom az volt, hogy én $5000 akartam havonta keresni, hogy ott hagyhassam az IBM-et, mint a főállásomat. A második célom az volt, hogy én szerettem volna megérezni, megtapasztalni azt, milyen az, hogy beülsz egy teljesen új autóba, tehát milyen egy új autót vezetni, és a harmadik, hogy egyszer majd valamikor a családomat fogom és elviszem Hawaii-ba. Ez volt az én 3 célom, amit reggel fölébredtem, ez a 3 cél volt benne a fejemben, és én erre fókuszáltam, és ezért vagyok itt most. It's a mind game. It's a mind game.
my sister told me recently, but we were talking about it, that she used to come over to my little 600 square foot house, and she said I would go in the bathroom and I would see on the bathroom mirror, go to Hawaii, drive a new car, make $5,000 a month. And she said, "Oh, my brother Dale, he's such a dreamer. I feel so sorry for him. I wish it would happen, but I know he'll never go to Hawaii." És csak a napokban derült az ki, hogy amikor most a nővéremmel beszéltem a napokban, és a nővérem elmesélte, hogy amikor ő átjött a mi kis 40-50 négyzetméteres házunkba, és oda ment a fürdőszobába, és látta, hogy a fürdőszobába ki volt rakva ez a papír, és erre a papírra rá volt írva, hogy ez így néz ki egyébként. Ki volt írva a papír, ki volt űzve a fürdőszobai tükörre, és föl volt írva, hogy hát, hogy szeretnék $5000 keresni, szeretnék egy új autót, illetve szeretném a családot elvinni nyaralásra, akkor a nővérem az így ilyen lenézően mondta, ó, hát az én kis testvérem, az én kis öcsikém, az egy dreamer, egy ilyen igazi álmodozó, és mennyire sajnálom őt. Yeah. So, if it's such a, most people are not willing to set goals because they're afraid that they won't ever reach them. A legtöbb ember azért nem tűz ki célokat, mert félnek attól, hogy soha nem fogják elérni. Boris can probably tell you what my goals are with APLGO, because I'm shouting it to the world. I want to help 500 people develop a 6-figure income, and I want to help 10 people on my personal team become millionaires. A Boris el tudja mondani, hogy mi az én személyes célom az APLGO-ban, és ez tényleg így van. Adél ezt nyilvánosan kijelentette, hogy ő 500 embernek akar segíteni, hogy $100,000 fölötti, tehát 6 számjegyű dollárban kifejezetten jövedelemnél többet keressen, és 10 olyan embert akar a személyes szponzorált és személyes csoportjában, akik viszont havi $1 millió fölötti jövedelemmel fognak rendelkezni. There's no reason that a lot of those 6-figure earners can't come from Hungary. Én semmi okát, vagy kizáró okát nem látom annak, hogy ebből az 500-100,000 kereső emberből nagyon-nagyon nagy tömegben miért ne jöhetnétek innen Magyarországra ezek a személyek? Tehát miért ne? And maybe a couple of the millionaires on my team. I wouldn't care if all 10 of them came from Hungary. All 10 millionaires are all Hungarians. I'm happy with that. És igazából miért ne lehetne, hogy a magyar csapatból jön neki az a 10 milliómos, aki a havi $1 millió többet keres? Hát nekem ezzel semmi bajom nincs. Én nagyon-nagyon örülnék, hogyha mind a 10 Magyarországról származnátok. But the main thing I'm trying to drive home here, and really the point I'm trying to make is, why not? I mean, you can't, whoever you are, if I've never met you, wherever you can do this. There's no reason it's a simple business. It's not hard. It's just, you got to do the same thing over and over and over. And we're all looking for the right people at the right time in their life, but success does not come from finding the right people. It comes from becoming the right person. És még egyszer, én nem látom semmi okát annak, hogy ne lehetne közületek bárki, aki a $100,000 nagyobb jövedelmet, vagy akár az $1 millió nagyobb jövedelemre is szert tesz. Miért ne? Bár nem ismerlek benneteket, de én azt szeretném, hogyha értenétek, és ezt megjegyeznétek mélyen, és ezt vinnétek el a magatokkal a mai találkozónk után, hogy ez egy nagyon-nagyon egyszerű üzlet, ez nem kemény ez az üzlet, egyszerűen csak csinálni kell a dolgokat, monoton egymás után ez a dolgokat, és nem az a lényeg ebben az üzletben, hogy megtaláld azt az embert, aki majd téged sikeresé tesz, hanem te saját magad legyél sikeres. Tehát, hogy te legyél az, aki erre a dologra erre képes lesz. Oké. Okay. Here's the secret. Úgyhogy itt a következő titok. Your goal, and we'll have this form for you. If you can show the product of the 3-minute video, which is that ready now, the 3-minute video? It's subscribed, yes. Okay. If you can show the 3-minute video to, and I need to say this to you, Boris, I'm going to mess you up here.
I went in. I'm going to translate. Tehát ez egy 50 nemet kaptam lista. Ez az a lista, ami magyarul szintén ez megvan, ez föl volt töltve a Facebook csoportunkba, hogy ezt tudjátok. Ott van a jelölt neve, a dolog, hogy miért mondott nemet, és 3 kategóriába tartozik. Egyrészt az általános adatbázis, egy úgynevezett SAS adatbázis, vagy kihúzod a listádról. Semmi más dolgod nincsen, mint hogy a 3 perces, 3,5 perces videót, ami feliratozva van, és jelen pillanatban ez még csak egy YouTube-on található meg, de hogy ezt megmutasd az embereknek, és mondja, hogy most egy picikét, akkor most így felborítom a megállapodásunkat, és akkor a következő fog történni. Oké? Okay? Yesterday, I'm talking to you, Boris. Yesterday, I added a 2-minute on the front of the 3-minute video and 1 minute on the back. So we'll have to, I just went in and said something, then we show the 3-minute video, and then I end it trying to encourage them to fill out the form on the website. Mm-hmm. So you'll see that new video. It's not even up yet, but Okay, I'm going to say. Jó, tehát, hogy amit lefordítottunk is, hogy feliratozva van ez a videó, az annyiba változott, hogy én mellé tettem még egy perces beköszönő szöveget, és van még egy 2 perces rész, amit én hozzátettem, az összesen gyakorlatilag 6 perces lesz a videó, ami gyakorlatilag arra fogja majd felszólítani azokat a személyeket, akik megnézik, hogy az elkészült weboldalon adják meg az adataikat, ugye ezt még én sem láttam ezt a videót. Tehát ez most az egy kiegészítése. Oké? Okay. But the most important sheet when you got to launch your business. You can't go out and talk to a couple people when you run into them on the street and try to mention your business to them. It has to be intentional. I'm launching it. I'm contacting everybody in my phone. I'm contacting every network marketer I know. I am launching this airplane because this business, it's like an airplane. You got to get it a lot of energy to get it up off the ground and off the runway, and your business is the same way. It has to be launched. Okay. Tehát az első dolog, amit az üzletésvités során végre kell hajtanod, ez hasonló, mint amikor a repülőgép gyakorlatilag ugye nekilódul, és akkor ugye felszáll. Ez gyakorlatilag az üzlet beindítását jelenti. Az üzletet nem úgy építjük, hogy valakivel összefutunk, találkozunk teljesen véletlenszerűen, és akkor beszélünk, megemlítjük neki az ajánlatunkat, hanem tudatosan, szándékosan, tervezetten szólítjuk meg azokat az embereket, akiket ismerünk, szólítjuk meg a vállalkozókat, szólítjuk meg az MLM-ben érdekelt hálózatépítőket, tehát tudatosan végezzük a tevékenységüket. Az eleje, az üzlet beindítása, akkor van szükség a legnagyobb energiára, hasonló, hogy a repülőgép akkor használja a legtöbb üzemanyagot, amikor elindul és elindul fölfelé. Okay? If you can get 50 no's, 50 people that see the video and then say, no, I'm not interested in that company or product within a 90-day period, ideally within a 30-day period. If you can have 50 no's in 30 days, but at least within 90 days, then you're going to have enough activity that you will get your business off the ground, because some of those people won't join you now, but they'll join you down the road. But you got to get those seeds planted. És gyakorlatilag az üzleteknek az első szakasza az, amikor 90 napon belül, de az ideális eset, amikor 30 napon belül beszerzed, vagy megkapod azt az 50 nemet, miután valaki megnézte a 3 perces videót, valaki, aki nemet mondott az üzletre, és nemet mondott a termékre is, és gyakorlatilag ezeket az embereket, akik nemet mondtak, ezekben nem történik más, mint hogyha elültetnénk a magokat, mert a 30 nap, 60 nap, 90 nap elteltével ezek majd ismételten valamikor majd be fognak jelentkezni, vagy majd valamikor meg tud őket keresni. Tehát a cél 50 nemet kapni, miután megnézték 50-nél többen a 3 perces videót. Okay? If you do nothing but commit to, I promise myself, I'm going to get 50 people that tell me no within the next 30 days, your business is going to be rolling. Tehát semmi más nem kérek tőle, mint hogy kötelezzétek el magatokat, hogy az elkövetkező 30 napban 50 embertől fogok begyűjteni nemet, mert ez azt fogja jelenteni, hogy az üzletetek elindult, hogy az üzletetek már
önjárult az üzletetekben, már elindul valamilyen fajta tevékenység. Tehát 50 nemet gyűjts be azoktól az emberektől, akiket megszólítottál. But they have to watch the video. De meg kell, hogy nézzék a 3 perces videót mindenképpen. So retail to recruit, some of your best team members, business builders, are going to come from people that try the product and love the product. So just understand that. Oké? Tehát az első lépés, az első rendszer, fogalmazunk így, az az elindulás volt, amikor 50 nemet gyűjtött először. A második rendszer, a retail to recruit, amikor gyakorlatilag, ugye ezt talán úgy lehetne lefordítani magyarra, mint amikor azért csinálod a kiskereskedelmi forgalmat, hogy utána majd őket be tudod szponzorálni az üzletbe. Fontos tudnod, hogy azok az emberek, akik korábban csak fogyasztóid, tehát megkóstolták a terméket, ezekből lesznek majd utána a legjobb hálózatépítői üzleti munkatársaid. Oké? So you want to show the 3-minute video to business-minded people, everybody else, show them the product. Tehát megmutatod a 3 perces videót az üzleti vénával megáldott személyeknek, illetve azok, akik benne vannak MLM-ben, mindenki másnak pedig gyakorlatilag a termékkel ismerteted meg őket. So there's the opportunity video. The more people you share the video with, the more money you're going to make. Itt van ez a 3,5 perces videó, ezt szerintem már nagyon sokan láttátok, és a felirat azt mondja, minél több embernek mutatod meg ezt a videót, annál több pénzt tudsz keresni. Ennyire egyszerű. Does that sound hard? Does that sound difficult? Ez bonyolultnak tűnik, kemény munkának tűnik. For you to get from where you are to the income that you want, you're going to have to share this video X number of times. Ahhoz, hogy te elérd azt az anyagi célt, amit kitűztél, abból a pillanatból, abból a helyzetből, ahol most vagy, ahhoz neked X számú embernek meg kell mutatni ezt a videót. I don't know what you want, but you better know. Én nem tudom, hogy te mit akarsz, jobb, ha azt te tudod. And I don't know what your number is going to be. Nem tudom, hogy mi Nobody lesz a does. szám. Nobody, we don't know because if I show the video to somebody and the timing is not right in their life right now, doesn't mean it won't be 6 months from now. Mert igazából én a saját számaimat sem tudom, a saját céljaimat tudom, mert velem is az történik, hogy megmutatom valakinek ezt a videót, megnézi ezt a videót, és azt mondja, figyelj, most igazából nem vagyok kereső fázisba. De nem tudom, hogy 30 nap, 60 nap, vagy 90 nap múlva nem lesz-e, és nem mondja azt, hogy figyelj, csak én emlékszem valamire. I will never ask you to do that which I'm not willing to do. Én soha nem foglak benneteket arra kérni, hogy olyat csináljatok, amit én magam nem csináltam meg. When we got started in this business, I knew I got to get my airplane off the ground. Amikor elindítottam ezt a vállalkozást, akkor tudtam, hogy nekem a kifutópályán el kell startolnom a repülőgépemmel, hogy az felszálljon. And I contacted everybody I know. Mindenkivel felvettem a kapcsolatot, akit ismerek. To get as many people looking at this video as I possibly could. Hogy a lehető legtöbb ember nézze meg ezt a videót, akit én elérek. And you know, we got started, and then Boris is sending us a Facebook message saying, Dale, you were the #1 recruiter in the world your first month. És, I was shocked. És pontosan a Boris volt az, aki elküldte nekünk egy print screent, hogy Dale, figyelj, csak láttad, te vagy a világ legjobb toborzója. És egyszerűen ledöbbentem, hogy mi van? And then we did it again the second month. Aztán a következő hónapban ugyanezt megcsináltuk. How? Everybody asks me, Dale, how are you doing this? What do you mean, how am I doing it? This is not, you don't have to be a rocket scientist to figure this game out. It's simple. És mondták, hogy figyelj, Dale, ezt hogy csináltad? Hát mondd már el, hogy hogyan csináltad. És gondolom, mi az, hogy hogyan csináltad? Hát figyelj, nem kell neked rakétatudományokkal foglalkoznod ahhoz, hogy ezt az üzletet ezt megértsd. Figyelj, ez egy egyszerű üzlet. X number of people contacted equals reasons fulfilled. We're all looking for the right person at the right time in their life.
don't complicate it, and don't get emotionally attached to the outcome. That's the real secret. Az üzlet nagyon-nagyon egyszerű. X számú emberrel felveted a kapcsolatot, a célod megvalósult. Ne komplikáljátok ezeket a dolgokat, csináljátok meg a számokat, és a legfontosabb, hogy érzelmileg ne vonódjatok bele az üzleti folyamatba. Don't worry about them saying no to you. Worry about them saying yes to somebody else. Ne aggódj amiatt, hogy valaki neked, vagy valaki nemet mond neked, hanem inkább amiatt aggódj, hogy valaki másnak fognak majd igent mondani. Get the opportunity in front of everyone you know. And here's another secret. It's not about who you know. It's about who do they know. Because you might show it to your, like I showed it to my aunt, and she's like 91 years old. But I knew she probably wasn't going to do the business, but she has friends, and those friends have grandkids, and you don't know who those people know. And somebody said, my grandchild is complaining about their job, and they're frustrated. And she might say, well, my nephew has started a new business that he's really excited about. Maybe they need to connect. Maybe they need to talk. Tehát gyakorlatilag a feladat az, hogy mindenkinek, akit ismersz, mutasd meg ezt a lehetőséget. Még egy fontos titok, nem az a fontos, hogy te kit ismersz, hanem azok a személyek, akiket te ismersz, azoknak kik van a kapcsolatrendszerében. Ez egy konkrét példa, nekem 91 éves az én nagymamám. Feltételeztem azt, hogy nem fogja érdekelni őt egy üzleti ajánlat, de nem tudhatom, hogy az ő egyéb családtagjai közül például mondjuk az én unokaöcsém, aki állandóan panaszkodik arról, hogy milyen nehéz a munka, vagy mennyire nehéz és kiszámíthatatlan a jövedelme, vagy a jövője, hogy nem akar egy extra jövedelmet, és nem fogom tudni azt, ha én ezt nem mutatom meg neki, hogy vajon mi össze tudunk-e kapcsolódni, lehet, hogy én tudok neki egy üzleti ajánlatot tenni. Tehát nem az a fontos, hogy te kit ismersz, hanem azok a személyek, kivel vannak kapcsolatban. Oké. You don't know who they know. Nem tudod, hogy ők kiket ismernek. We will be introducing multiple ways for you to create leads, but in the beginning, start with everybody that you know. Az idők folyamán később nagyon-nagyon sok módot fogunk majd nektek megmutatni, hogy hogyan lehet leadeket, ugye magyarul jelölteket generálni, de jelen pillanatban a legfontosabb dolog, hogy mindenki, aki ott van a kapcsolatrendszerben, tájékoztat, vagy ismertesd meg ezzel az ajánlattal. Why I'm thinking about, Boris, we need to get a button in Hungarian next time we talk. Okay. Because I got it. Jó. Például ez egy nagyon érdekes módja lesz, de ezt majd át fogjuk beszélni a déllel, hogy például hogyan csinálja, amikor kitűzőket használja, hogy a kitűzőkkel milyen módon tud ő például toborozni. És át fogjuk majd beszélni, hogy akkor ez magyarul ezek a kitűzők hogyan nézzenek ki. Oké. Memorize this today. Jegyezzétek ezt meg, memorizáljátok. Get it from your head to your heart. Az elmétekből, a gondolataitokból kerüljön be a szívetekbe ez a mondat. X number of people contacted equals your reasons fulfilled. X számú emberrel fölveszed a kapcsolatot, az egyenlő, hogy a te céljaid megvalósulnak. The most important question you can ask yourself at the end of every day is how many leads did I generate for my business today? A legfontosabb kérdés, amit a nap végén föltehetsz magadnak, hogy a mai nap folyamán hány jelöltet hoztam létre. If I ask you guys, how many hours a week do you work your APLGO business? What would your answer be? Ha én most föltenném nektek egyesével a kérdést, hogy a héten hány órát foglalkoztál az APLGO üzleteddel, akkor vajon mi lenne a válasz? Listening to me, or listening to Boris, or listening to your upline leader is not working the business. Az, hogyha engem hallgatsz, ha Borisszal beszélsz, vagy a felsővezetőddel beszélsz, az nem azt jelenti, hogy az üzletedet építed. Working the business, you're contacting, communicating with potential customers,
business partners are following up. That's working the business. Három folyamat, ami azt jelenti, hogy üzletet építed, hogy jelölteket generálsz, kontaktba lépsz, tehát felveszed a kapcsolatot potenciális üzletépítőkkel és fogyasztókkal, és gyakorlatilag a harmadik, amikor után kövesz, vagy follow-upot csinálsz azokkal, akik már a folyamatban benne vannak. Okay. If you spend 1 hour a day doing the right things consistently, and if you can do more, great, but if just 1 hour a day consistently doing the right things will ultimately take you down the path to success. Én kijelentettem azt, hogy ha naponta csak 1 órát foglalkozol, ugye ez azt jelenti, hogy minimum 5 órát foglalkozol hetente, ha többet tudsz vele foglalkozni, az legjobb. De ha fókuszáltan hetente 1 órát foglalkozol az üzleteddel ezzel a 3 dologgal, amit felsoroltam, akkor ez egyértelműen a siker útján fog téged tartani. You can't work this business when you get a little extra time. Az üzletet nem akkor time. amikor egy kis szabadidőd keletkezik. It has to be planned, and you have to schedule it. This is the time when I work my business, and you have to do it consistently. Be kell tervezned előre, hogy ez az az időpont a nap folyamán, amikor az üzletemmel fogok foglalkozni, az üzletemet építem. This is a quote from Jim Rohn. It's one of my favorite. He said, "The best kept secret of the rich is not genius or brilliance. It's the management of time." Jim Rohn az egyik kedvenc idézetem, hogy a gazdagok legféltettebb titka az nem az ő zsenialitásuk, vagy az ő kiemelkedő képességeik, hanem az, hogy ők képesek az idejüket megfelelő módon menedzselni, megfelelő módon beosztani. So if I was starting, the best thing that you can do, without question. Ha én most kezdeném, akkor a lehető legjobb dolog mindenfajta kérdés nélkül, mindenfajta kételj nélkül a következő lenne. Is think about the most successful network marketers that you know anywhere in the world and get the video in front of them. That's your chicken list. And we have a script for you, right? We got that script for them. Yes, and exactly. we have that script for you. Follow that script. Most are going to say no, but if one says yes, it could mean tens of thousands of dollars in income to you. Én most azt csinálnám, hogy fölvenném, vagy végig gondolnám, hogy kik azok a legsikeresebb hálózatépítők, akikkel valaha az életem során kapcsolatba léptem, akikkel én megismerkedtem. Ugye magyarul ezt a nyuszi listának fordítottam le, ez megvan a megfelelő forgatókönyv, megvannak a megfelelő skriptek, és ezeket szólítanám meg, hogy nézzék meg ezt a 3 perces videókat. Logikus, hogy a többsége nemet fog mondani, de gondolj bele, hogy ha ezek közül csak egyetlen egy olyan személy, aki igent mond, az több $10,000 tud neked eredményezni hosszú távon. Ez az első lépés, amit megcsinálnék. Okay? And then contact the most credible people that you know, because what you will find is credible, business-minded people want to support you. The more successful a person is, the more they want to support you. We have the script for that for you as well. A második, amit megcsinálnék, hogy megkeresném a kapcsolatrendszerben azokat a személyeket, akiket Mr. és Mrs. hitelességnek fordítottam le, és ezekkel venném fel a kapcsolatot. Szintén megvan ez a script és a forgatókönyv. Megszólítanám, és segítséget kérnék tőlük, mert minél sikeresebb valaki, minél hitelesebb valaki abban a tevékenységben, amit csinál, annál inkább szívesen segít neked. Okay. Yeah. We have exactly the text sequence, exactly what you text to people in your phone. We have that available for you. Every one of you should have a goal to text everybody in your phone as quick as you possibly can. A harmadik dolog, amit csinálnék, hogy mindenkinek küldenék egy üzenetet, aminek szintén megvan a fordítása, aki benne van a telefonkönyvemben, elküldeném az üzenetet, és az üzenetküldést követően szintén megvannak azok a lépések, amely során utána tudom követni. Ez lenne a következő cél, a következő feladat. There's not one person in my phone that didn't get a text from me in my 30 days when I launched this.
I told them all. Az én telefonkönyvemben egyetlen egy olyan telefonszám és egyetlen egy olyan személy nincsen, aki ne kapta volna meg a 30 napos start időszakban a videónak a linkjét, akivel én ne vettem volna fel a kapcsolatot, végigmentem mindenkin. Okay? We have a system to contact people through LinkedIn. That's available for you. Szintén, ami megvan, a LinkedIn vagy egyéb más közösségi médiumon keresztül történő kapcsolatfelvételnek a szövege. Ez is le van fordítva. Oké. And you know, we're going to continue to provide enough ways for this team to get through enough numbers on a monthly basis, if they're willing to work, to find the right people at the right time in their life. And if you can get to a point where you can enroll 5 new customers or team members every month, you're going to get rich with APLGO. És a mi feladatunk, hogy biztosítsuk számotokra azokat a már bizonyított utakat és módszereket, amelyek mentén végig tudjuk csinálni a számokat, annak érdekében, hogy megtaláljuk a megfelelő embereket a megfelelő időpontban, és ha te meg tudod ezt valósítani és hajlandó vagy dolgozni, akkor a cél az, hogy havonta 5 fogyasztót vagy 5 üzletépítőt megtalálj. Ha ezt te rendszeresen tudod tartani, a havi 5 csatlakozót fogyasztó és vagy vásárló, és vagy üzletépítőként, akkor bármilyen jövedelemre szert tehet az APLGO-n keresztül. See, everyone that is with us live today or ever watches this replay, I know that if this is your focus and you're spending the time, you can get your skill sets and your mindsets to a point where you can enroll 5 new people a month. And if you can enroll 5 new people a month, the way this comp plan is structured with this company, you can go as far as you want to go. It's awesome. És én biztos vagyok abban, hogy ti, akik ma itt vagytok, és azok a személyek, akik majd ezt adott esetben később fogják felvételről megnézni, ha ti képesek lesztek kialakítani azt a hozzáállást, azt a gondolati kört, azt a gondolkodásmódot, és azokat a képességeket képesek lesztek kifejleszteni, kialakítani, amelynek köszönhetően havonta 5 üzletépítő és vagy fogyasztó fog becsatlakozni a ti üzletetekbe, akkor az APLGO marketing tervének sajátosságaiból adódóan bármilyen célt el tudtok érni. Havonta 5 ember. Ez a cél. Okay, here's something I want you to understand about this business model. Szeretném ezt a következő dolgot megértenétek ezzel az üzleti modellel kapcsolatosan. I've been involved in a lot of businesses. Nagyon sok üzleti modellben veszek most is részt. And there's not a business model in the world that gives you the opportunity to create huge incomes and also the time to enjoy that income. Nagyon-nagyon kevés olyan üzleti modell van, ami lehetőséget biztosít számodra, hogy nagyon-nagyon nagy mennyiségű jövedelmet, bevételre tegyél szert, és emellett legyen időd ezt élvezni. There's some businesses that give you huge income but no time, and there's a lot of people that have a lot of time but no money. Nagyon sok olyan üzleti modell van, ahol hatalmas pénzt lehet keresni, de nincs hozzá megfelelő idő, hogy élvezzük, és nagyon sok ember van olyan, akinek viszont hatalmas mennyiségű, vagy nagyon sok idővel rendelkezik, de nincs pénze, hogy ezt élvezhesse. So traditionally in network marketing, this is year 1, and you put all this time into it because you're learning, and there's a lot of learning, and there's a lot of things that you've never done before, and you got to learn how the back office works, but you put all this time in and you make this little bit of money traditionally in network marketing. Tradicionálisan, hogyha vizsgáljuk a network marketinget, akkor azt látjátok, hogy az első évben ugye nagyon-nagyon sok időt kell befektetni, hogy megtanuld az újfajta képességeket, az újfajta gondolkodásmódot, hogy megtanulj, hogy hogyan működik például a back office, hogyan néz ki a marketing terv, és nagyon-nagyon kevés pénzt keres az első évben az MLM-ben. Okay. Then your second year you put in almost the same amount of time, but your money will increase.
usually during your second year. A második évben még szinte ugyanazt az időt kell befektetned, de azt fogod tapasztalni, hogy a jövedelmed az már jelentősen növekszik. And with most companies, by your third year, it kind of evens out a little bit. You put this much time in, you get this much money. It's a good balance. A harmadik évben, amit eltöltesz egy vállalkozásban, általában az a harmadik év, amikor kiegyensúlyozódik, ilyen egyensúlyba kerül az idő és a megkeresett pénz mennyisége. With APLGO, if you plug in to this team and this system, and you're willing to do the work, I know that if you put a year in and you look back and you think, this is how much time I put in, and this is how much money I made, I think with APLGO, you start about right here. At the least. Én azt gondolom, hogy ha egy évet most befektetsz ebbe a vállalkozásba, az APLGO-ba, és vissza fogsz tekinteni egy év múlva, akkor és meg fogod vizsgálni az eredményt, hogy mennyi időt fektettél be, és ez milyen pénz, mint eredmény származik belőle, akkor én azt gondolom, hogy egy év elteltével az APLGO lehetőségnek köszönhetően te ott fogsz tartani, mint hogyha a harmadik éve dolgoznál egy másik cég esetében. Okay. And ultimately, we all want to get here where we can put in as much time as we choose or as little time, but the money for the time we're putting in from that point, the rest of our life, it's all residual. És igazából mindannyiunknak az a célja, hogy ezt az 5. éves állapotot elérjük, amikor gyakorlatilag azt az időt fekteted be, amennyi te be akarsz fektetni, hogy igazából olyan keveset, amit be akarsz fektetni, és azt fogod tapasztalni, hogy a jövedelmed az 5. évben követően egyszer csak növekszik, és ennek a jövedelmek az a sajátossága, hogy ez passzív, ugye reziduális jövedelem. Tehát passzív jövedelemként ez már csak jön. When I started, this picture of where I was going, what I wanted to create, is what kept me moving forward and kept me in the game. Because it's tough back here when your pendulum swinging and you're not making any money and people are negative, but you got to have a vision of the money you're going to make. I'm going to Hawaii. I'm going to drive a new car and I'm getting out of my job. And if you aren't strong about why you're doing it, I mean, fired up and strong about this is why I'm doing it, you'll never make it. So you got to get your head right and stay focused and understand this is where you're going right here. This is the life that most people dream about. It's unbelievable once you get to, I know what it feels like to get a check for $300,000 for 1 month. I know what that feels like. I'll let you, I'm getting excited, so I'm going to get up and I'll be right back. Elnézést, nagyon-nagyon lelkes lettem. Tehát engem ez az ábra, ami tovább vitt, amikor építettem az üzletemet. Mindannyian szeretnénk ezt az 5. évben elérhető jövedelmet megszerezni, szeretnénk erre az 5. jövedelemben elérhető jövedelemre szert tenni. Az első évben ez nagyon-nagyon kemény, mert az első évben azt látod, hogy nagyon-nagyon kevés pénz van, és nagyon-nagyon sokat kell tanulni. De gyakorlatilag, hogyha fókuszálsz a megfelelő helyre, a megfelelő dolgokra, tehát hogyha elég erősek a céljaid, hogyha elég erősen elhatároztad, hogy mi az a top 3 célod, ami a Dél esetében az volt, hogy $5000 szeretnék keresni, akarok egy új autót venni, illetve a feleségemet és a családomat el akarom vinni Hawaii-ra. Ha erre fókuszálsz, akkor az meg fog történni, mert ez a cél, hogy fókuszálj és tudd, hogy miért csinálod a vállalkozást. Én tudom mi az, hogy megkapod a fizetésedet, megkapod a csekkedet, és rá van írva, hogy az ön havi jövedelme $300,000. Én tudom mi ez, én ezt átéltem. Gyertek. Okay. Okay, so here's what I would tell you. If y'all have some questions, I will take some questions, and I want to try to pull up a couple people here. I'll ask Dawn to come back down here in just a second. Here's what I hope you guys just decide, this is what I want, and decide I'm going to go for it. I'm going to believe that I can. And I promise you, see, I will support you. And Boris has proven to me that he will support you at a level that very few people will. You can accomplish whatever you want.
with this program. Én azt szeretném, hogy tudjátok, hogy itt vagyok, és én támogatni foglak benneteket. Mi támogatni fogunk benneteket. Boris itt lesz, hogy támogasson benneteket. Tudom azt, hogy az a munka, amit elvégzett, az szinte emberfeletti, és nagyon-nagyon kevés ember, aki ebbe belevágott volna, de tudjátok, hogy itt vagyunk, és azt kérjük, hogy ti döntsétek el, hogy mit akartok, döntsétek el, hogy ezt mikor akarjátok, és hogy döntsétek el, hogy ezt ti meg fogjátok csinálni. Okay. I sincerely thank you for being here today. I apologize for missing last week. That was on me. I don't know what happened, but I got my dates mixed up, and I'm glad you're here. Boris, if people have questions, I can take questions for a little bit. If okay. we want to open it, is that okay? You want to open it up to questions? És én most szeretném így zárásként megköszönni nektek, hogy ti most itt voltatok, hogy rám szántátok az időtöket. Szeretnék itt most publikusan elnézést kérni, hogy a múlt hétre megbeszélt időpont az összekeveredett. Nem tudom, hogy mi történt a naptáramban, de egyszerűen ez nem volt beszámítva, azért elnézést kértek tőletek, és hogyha szeretnétek föltenni néhány kérdést, akkor pár perc erejéig még akkor megnyitjuk a chatet, a kérdéseket, és akkor személyesen a Dale-től tudtok kérdezni. Jó? De akkor most köszönjük szépen. Okay, thank you, Dale. Okay, I just translated. I'm gonna let Don stop the recording and pull up the screen, and then if we have questions, I can take them for a little bit. I don't have anything until 1 o'clock my time, and I want to see if a couple of people are on here that I've written down on this team. That I just want to put a face. I want to see who they are. Okay, jó. Most akkor szólok a Donnak, hogy akkor állítsa le a felvételt, és akkor igazából szeretném azt, hogy akkor kinyitjuk a nagy képernyőt, és akkor gyertek be, hogyha gondoljátok, bejöhettek kamerával. Szeretnék néhányatokkal adott esetben szembe is nézni, illetve hogyha van kérdés, akkor tudunk rá válaszolni, jó? Akkor Dan mindjárt megcsinálja, leállít a felvételt.